Volt egy ilyen zingeres kupon még régen, az nem tudom, hogy már megszűntem, meg a... Ha bemész az applikációba, akkor látod, hogy milyen kuponok vannak. Én ebben nem tudok úgy annyira segíteni. Azt tudom... Két hetente változnak. Emotional damage! A mai videóban alapból azt terveztem volna a barátommal, hogy egy ilyen mukbanget csinálunk, ahol nem mondom el, mi lett volna benne a twist, de hívtam egy lányt, aki végül lemondta utolsó pillanatban. Nem tudom ezekkel a lányokkal mi van komolyan. Jó, tudom mi van a lányokkal általában, amikor azt mondják, hogy igen, jönnek, és benne vannak egy programban, akkor azt azért mondják, mert az érzelmeik azt mondták, hogy jó, benne vannak, és aztán lehet később pedig meggondolják magukat. Nem úgy, mint a srácok, akik, ha mondanak valamit, akkor az a szavuk is, akkor érted. Az akkor, igen. Szóval a lányoknál viszont a szavuk nincs feljebb az érzelmeiknél, szóval hogyha, igen, ez van, szóval, ja, nem tudok mit mondani. Ja, barátom, levideózolak. Ővele kombóztuk össze a videó ötletet, és meg ennyit mondok, hogyha neked is egy lány kioffol, vagy csak azt mondja, hogy nem ér rá, vagy valami. Ez van, igazából nem vagy egyedül, hát igen, lányok. Sokszor nem, amit mondanak, az nem biztos, hogy azt jelenteni, amit fognak is csinálni. De emiatt nem kell feladni, nem kell szomorkodni. Ha van valami fontosabb dolog az életben, mint a lányok, mint például most nekem ilyen videókat csinálni, a lányok akkor igazából csak egy ilyen pozitív adaléka ennek az egésznek, vagy nem tudom. Indulunk az első McDonald'sba. Megérkeztünk, ez most egy KFC. Ezt láttam egy YouTube-on egy videót, amikor sound effektekkel rendelnek emberek. Szerintem nagyon vicces volt, meg fogjuk próbálni. Egy kis demonstráció. Igen, van egy ilyen alkalmazás, nem tudom, valami meme, mi az Isten a neve? Memes, és akkor befévőríteltünk párat, és akkor abból fogunk válogatni. Azt mondta, hogy KFC-ben vagyunk. Alapból meg ezt terveztünk menni, csak útközben, hát... Kameraman elfelejtett szólni. Igen, szóval mindketten kicsit benéztük, és aztán itt kötöttünk ki. És ja, itt nem tudom pontosan mik a Mekiben tudom, hogy vannak, de itt lehet kupont is talán, szóval nem akarok nagyon kirúgni a hámból most. Jó. Menjek közelebb hozzá? Hello, how are you? I am under the water. Jó napot kívánok! Please help me. Here too much raining. Halló? Halló? Jöjjek közelebb? Nem, halló. Ja, jó, rendben. Meg szeretném kérdezni, hogy a shake-otok az mennyi, a shake az milyen árban van? Shake-ek? Nem, az ilyen, igen, shakes. Na hát akkor a 180 millis az 720 forint, a 300 820 forint, és az 500 millis az 1190. Jó, rendben. Mert én igazából a kuponokon gondolkoztam. Nem tudom, hogy még van az a Grandeur iTwist kuponotok, vagy... Van. Aha. És az milyen árba volt? 2000 forint, ha jól emlékszem? 2170. Hát az lehet, akkor mégsem a... Mondom, akkor lehet, akkor az mégsem az lenne. A sajtburger az mennyibe kerül? Milyen sajtburger? 690, azt hiszem. És amelyik menüben van, mert tudom, hogy van az a 2 sajtburger krumpli menü, azt hiszem, meg a strips. Az már megszűnt. Megszűnt. Jó, akkor igazából... A Granderes menüt azt még áruljátok? A Grandeur... nem a Grandeur, Zinger, bocsánat, Zinger... Igen, azt hiszem egy Zinger... Volt egy ilyen zingeres kupon még régen, az nem tudom, hogy már megszűntem, meg a... Ha bemész az applikációba, akkor látod, hogy milyen kuponok vannak. Én ebben nem tudok úgy annyira segíteni. Azt tudom... Két hetente változnak. Emotional damage! És a 2 kurítós kupon az akkor már elfogyott. Az nincsen. Már régóta, mert az volt a kedvencem. Nincsen, most jelenleg nincsen. Hát most jelenleg
Jó, akkor a sajtburger... Sajtburger és Bismarckot tudok neked adni, az egy sajtburger és egy burgeri. És mennyibe kerül a Bismart? 1000 forint. Jó, akkor egy Bismartot szeretnék kérni. Bocsánat, nem hallottam. Jó, köszönöm szépen. Tudja, hogy kutás lesz. Jó napot. Jó, 1070 forintot szeretnék kérni. Már is. Here comes the money. Here we go. Here comes the money. Money, money, Ott az annak, aki a rendelésünket. A Bismarthoz jár egyébként ketchup? A Bismarthoz jár egyébként ketchup? Vagy az külön? Mondtam, hogy szósz pluszba lehet venni. Jó, köszönöm. Right on to the next one. Jó, első kev. Mennyire volt sikeres szerinted? Szerintem nagyon sikeres volt. Néha volt, amikor megijedtem egy kicsit, hogy lehet most nem lesz ebből semmi. Here comes the money, annyira kínos. Nagyon sok cringe volt. Ez is szerintem nagyon jó volt, amikor elmondta az árakat, és mint hogy túl magas lenne, beraktam, hogy na. Nem tudom, nagyon sok brutál moment volt. A nagyon vicces és a cringe között nagyon jól táncoltunk, és egyébként még azt akartam mondani, hogy ja igen, fogunk a Secret menüről is kérni valamit. Pénztáros. Tudod, akitől rendeltük még az elején? Ugyanaz a nő, akitől a ketchupot kérdeztem. Sziasztok, kinek mondhatom a special menüről szeretném kérni a 4-es séket. Volt egy ilyen, nem tudom. Itt fogyasztva, vagy Megeszem, de hogy az milyen ízű, azt nem lehet tudni. micsodát? Volt valamilyen special menüről. 4-es kupon? Ne, a 4-es séket. Kupon? Már meg tudom mutatni. Valami ilyesmi volt. Csak kuponban, de azt be tudom hozni. Csak nem tudom, hogy le van-e töltve. 2-es kupon, 2 darab sék. Nem csak egy? Nem, a 2-es kupon az 2 sékből áll. De nem a kuponra gondoltam, hanem valami special menü volt, és akkor abból volt a 4-es számos sék. Csak azt ilyen 4 darab sék. Nem, a 4-es számú special menüről valami ilyesmi. Mert előzőleg még rendeltem egy ilyen B-roll, vagy B-smart, és akkor ketchupot nem kértem, azt majd lehet még most kérek, viszont a special menüről kérném a 4-es számú séket. Valami ilyesmi. Kérdeztem a séket már a drive-thru-ban, de nem az volt, hanem valami... Mi a baj? A special menüről szeretném kérni a 4-es számú séket. 4-es számos séket szeretnél benyomni? De nem a Hiszem, hogy azt szeretném, de 4-es számos séket. Tudják, az valami special menü, Nincs olyan. vagy volt special, nem tudom, meg tudom Nem mutatni. is volt ilyen soha. Csak nem ez. Be se vagy jelentkezve, hogy akarsz kérni kupont, amikor nem vagy bejelentkezve. Be tudok a másik telefonom, csak hogy... Hát akkor jelentkezve, és akkor van miről beszélni. Ja, mert addig nem is tudok kérni. Miért, hogy akarsz kérni, ha nem vagy bejelentkezve? Hát szürke, kódot se tudsz mondani semmit. Hogy szeretnél te kupont beváltani, amikor nem vagy bejelentkezve? Kupon nélkül is elfogadom a séket. Kupon nélkül is kifizettem. A special menü 4-es De sékért. nincs ilyen, hogy special menü. Nincs ilyen. Nem tudom, mit szeretnél, mert nincs ilyen. Most első nap neked is. Milyen eddig? Kemény. Milyen séket szeretnél? Sima séket. Special menü De milk, nincs. vagy milkshake, azt hiszem olyan volt. Sima sékünk van. Milyen séket szeretnél? Csokis, epres, mogyoróvaj vagy karamell? Volt az a mix, azt hiszem, vagy valami ilyesmi volt a special menüről, hogy... De nincs ilyenünk, és nem is volt soha. Hát hányszor mondjuk? Mert láttam ilyen videókban, TikTokon, voltak emberek, akik ilyeneket kértek, és aztán adtak neki egy ilyen Nincs ilyen. mogyoró, csoki,
kókusz, valami ilyesmi shake volt, nem Soha tudom. nem is volt kókuszunk, nincs ilyen, az külföldi volt, az nem magyar. Magyarországon nincs ilyen. Vagy a franchise akkor nem így működik, hogy akkor... Nincs franchise. Vagy akkor megpróbálom a drive-thru-ba, hát hogy sikerül. Hát a drive-ba se fog sikerülni, mert ugyanazok vagyunk. Hát szerinted ott hogy sikerülnek? Jó, akkor melyik a másik shake, amik vannak? Nem sok. Közepes. Kérsz még valamit? Tessék. Köszönöm szépen. Egészségedre. Sziasztok! Szia. Kijöttünk, valamennyit lehetett hallani belőle, de nagyon fölkapta a vizet az egyik, vagy nem nagyon, csak ugye akitől már ott is rendeltük a sound effektekkel, az a nő is oda jött, és akkor elkezdte mondani, a reactionjét sajnos nem lehet látni, de elkezdte mondani, hogy de nincs ilyen, kérem, vagy valami nagyon elkezdett mondani, a hangját azt lehet látni. Hallani. Jó napot kívánok! Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Egy olyan kérdésem lenne, hogy mennyibe kerülnek itt a spicy sertésburgerek? Mert tudom, hogy más helyeken különböző árak vannak. Spicy sertésburger 590 forinttól 100 forint az elvitelezés. Akkor 700? 590 forint a szendvics és 100 forint hozzá az elvitelezés. Egy olyan kérdésem lenne, hogy a dupla sajtburger és a sima sajtburger között mi a különbség? A dupla sajtburgerben Két hús? igen. És lehet olyat kérni, hogy sima sajtburger tuborka nélkül? Igen. És a... jó, a Big Mac-etek mennyibe kerül? 1300 forint. 300 forint? 1300. Nem, az sok lesz. Inkább akkor legyen még egy spicy. Még egy, szóval két spicy szeretnél? Nem double spicy, sima spicy. Egy darab. Szóval akkor egy spicy, igen. Vagy van olyan is, hogy dupla spicy? Nem, csak azt mondtad, hogy még egy spicy szeretnél, azért azt mondtam, hogy kettő. De, igen? Ja, értem, köszi, hogy kedvességet, de nem, elég lesz a kettő. Még egy olyan kérdésem lenne, hogy séketek van, mert én már itt vettem az izében, KFC-ből, csak az már... Van csoki, eper, vanília és kávésség. És mennyibe kerülnek? Van 2,5 decis, vagy 4 decis, mekkorát szeretnél? Jó lesz a 7, vagy mennyi volt? 2,5 vagy 4. Mennyibe kerülnek, azt megkérdezhetem? 600 forint a kicsi, és 810 a nagy. Jó, akkor eddig, hogy néz ki a menü így utoljára? Visszaolvasnád? Hát két spicy burgert rendeltél egy. Akkor két spicy sertésburgert szeretnél? Igen, ennyi lesz. Rendben. Kettős raknál, és kettő. Csak külön kérni kell. Nyugodtan kérheted, de nem tudok adni olyan séket. És az állítólag egy kombináció. Nem az a baj, hogy elhiszük. Mit? Hát ezt. Én elhiszem, hogy van ilyen, de nincs. Hát de Mekiben nincs, tehát erre próbálok felvilágosítani. Mekiben nincs. Tehát Mekiben hiába jössz olyan, hogy special menu meg ilyenek. Tehát azért, ha valaki leír ilyen okos dolgokat, akkor Mekiben nincs special menu. Tehát a Mekiben csak olyan sék van, hogy csoki, eper, vanília, kávé. Én nem tudtak egy másfajta séket csinálni. Ezt a lilát, erre gondoltam. Nincs lila sék. De ez nem a McDonald's. Ez nem Magyarország. Illetve a Mac Grizzler, vagy mi volt a neve? Hol? Meg volt egy ilyen Mac Menace, vagy volt az arra a sékre gondolok. McGrimace. Nincs McGrimace. Tehát elmondom, csoki, vanília, eper, kávé van a sékből. Ezt tudom, hogy ez nem, vagy hogy erre a sékre gondolok, a Grimace sékre. Ez McDonald's-os. De ez nem magyarországi. Vagy a franchise-ba akkor ez nem jön? De itt nem az egyik, hogy franchise. Csoki, eper, vanília, kávé. Hát jó, azért köszönöm szépen. Szívesen. Megnézem a drive-thru-ba, hát ha ott adnak. Ott sincs. Ugyanazzal a drive-thru, mint itt. Tehát azt hiszem, hogy a drive-ban más termékeket fogunk árulni, mint itt bent. Vagy hát, hogy... Nem tudom, csak gondolom megkérdezem ott is. Mert voltam a KFC-nél, és ott sem adtak helyszínen, a drive-thru-ba kellett kérnem, hogy... Tehát, hogyha ott kapsz, hallod, később neked adom a Lotto 5-ös. Jó, megpróbálom rá. Köszönöm szépen. Szívesen.
egyébként mindig kiakadnak, hogyha nem tudnak kiszolgálni ott, és aztán bemondom azt, hogy a drive-thru-ba menjünk. Ez ember kiakadt, amikor mondtam, hogy miért szerinted a drive-thru-ba lesz vagy valami más? Nyilván vissza kell mennünk a drive-thru-ba. Üdvözlöm a várművelését. Jó napot kívánok! Szeretnék, be tudom olvasni a hűségkártyám? Hangosabban kérlek szépen. Be tudom olvasni a hűségkártyámat, vagy mondjam inkább? Mondjam, vagy olvassuk be? De olvassatok. Jó. Vagy mondhatom inkább, csak már akkor az lehet könnyebb. Olvassak kérlek szépen a hűt. Várj, akkor beolvasom. 1982. Sikerült? Igen. Jó, akkor szeretnék kérni a special menütökről a 4-es séket. Hangosan kérlek. Szeretnék kérni a special menütökről a 4-es séket. Ugyanolyan hangerővel mondod, A mint előbb. special menü 4-es sékét kérném szépen. Milyen special menüre gondol? A séketekből akkor milyen ízűek voltak megint? Mert Ségből csak éper, jó, akkor a special menütökről kérném vagy nem tudom, hogy kuponban is van-e, vagy csak simán, mert azt tudom, hogy a KFC-nél van ilyen kupon. Ajánlatra gondolsz? Igen, és hogy akkor egy olyat kérnék, 2 special menü 4-es sékkel. Nem tudom mennyibe kerül, de megkóstolom. Előbb mondtam, hogy nincsen special menü. Ez egy Hungarian étterem, kérlek szépen. Bejövős ajánlatunk van. És a bejövős ajánlat az mit akar 2 egyébként? darab sajtburger, egy kis burgonya és egy kicsi üdítő. És a shake az nincs, akkor egy shake-et is kérnék még mellé. És a burger az milyen burger? Hamburger? 2 sima sajtburger. Jó, és mennyi bekerül 1500 a bejövős ajánlat, ha jól emlékszem? Bejövős ajánlat, kérlek szépen. 1390. Jó, egy olyat kérnék. De ne pofázzatok már közben, mert nem hallom. Ilyen üdítővel kéred? Special menü 4-es shake és egy McGrimace. A bejövős ajánlatot ilyen üdítővel kéred? Shake-el nem lehet? Nem. Miranda? Más kérsz? Igen, kérnék még a special menütökről, ha nincs Én beültem, de akkor kivizetek. 4-es, akkor 5-ös shake-et. Ez a kávé, mogyoró, krém vagy valami ilyesmi volt. Kapsz egy kávésséget, egy csokis, egy epeset, egy vaníliát, 2 bejövős ajánlatot csantával, igen. Lehet, hogy ezt a 4 shake-et akkor összekeveritek egybe, és akkor egynek... Nem, majd a tenyeret összekevered. Amúgy levő vagyok a poénra, csak most gecire fáj a fejem, szóval kérlek, ne szopass és haladj. Kicsit megnehezítettem a napokat. Jó, de tudom, hogy már kicsit durva voltam, de... Vicces volt. És a másik? Nem tudom, szerintem csula lesz benne. Szerintem belekapták. Nem, szerintem fagyit raktak. Ja, ez valami jeges vagy valamilyen kávéssék lehet. Szerintem belecsuláztak. Nem, ez sima kávéssék. És akkor mi az a fehér cucc benne? Jobb nem tudni. Ja, jobb nem tudni a fehér cuccot. Ez finom. Ez ember gutát kapott szerinted? Annyira elege volt. Igen. Nem az a dühös fajta volt, mint az előző KFC-ben az a menedzser, aki tényleg csak egy ideges köcsög volt. Ő normális volt, csak már eleve szerintem valaki felhúzta és nehéz napja lehetett. Mondta is, hogy ma nincs jó napja. Ja, sorry bro, de most egyszer kibírod, ami nem öl meg, megerősít téged. Köszönjük a shake-et, beleköptél, megértjük. Ja, jó fejek voltatok.